Te mit kezdenél 10 millió forinttal? Kommentben írd meg, és gyere, kérdezzük meg az utcámbarét, hogy ő mit gondol erről. Sziasztok, srácok! Feltettek nektek néhány kérdést? Persze. Ki a bátrabb közületek? Gabi, mert nála van a sör. Szerinted mi a különbség egy átlagos ember és egy gazdag ember között? Sok a pénze. Az egója. Az egója. Gazdag ember például bármit megvehet, nem kell azon gondolkoznia, hogy most, hogyha bemegy egy boltba, akkor mire van pénze, mert bármit meg tud venni. Ha kapnál most 10 millió forintot, akkor mit kezdenél vele? Odadarám a drága bátyámnak is befektetni. Én szerintem a egyetemre fordítanám. Hát én is biztos a tanulmányaimra elsősorban. Mondjuk ilyen luxusra, nem? De aztán, hogyha luxusra gondolkodunk, akkor valami jakt. Jakt! Én valami utazásra fix. Ha megadjátok az e-mail címeteket, akkor egy 50 000 forintos nyereményjátékon tudtok részt venni. Kövess be, iratkozz fel, hogy te is meg tud nyerni az 50 000 forintos nyereményjátékot.